Ez a zárt térben élő kis baromfi viszonylag biztonságban tölti a hétköznapjait. De ehhez a szigorú egészségügyi szabályok betartása és némi szerencse is kell. Szakemberek szerint a háztáji és nagyüzemi gazdaságokban tartott baromfik legalább háromféle úton kaphatják el a madárinfluenzát. Először a vírust hordozó vadmadaraktól, ezt követően az állatok már közvetlenül egymást is fertőzik, sőt a vírus megtapadhat az állatgondozó ruháján is, ami miatt fontos a higién és szabályok betartása. Mivel a vírus a levegőben is terjed, a hatóságok felé a gazdáknak minél előbb jelenteniük kell a fertőzés gyanúját. A madárinfluenza betegség egy bejelentendő állatbetegség, amennyiben egy állattartó jelzi a betegség gyanúját az állatorvos felé, akkor mintavétel történik, és a NEBIC referencia laboratóriumában elvégzett virológiai vizsgálattal kerül megállapításra a betegség. Amennyiben a betegség megállapítása kerül, mind a tünetek, mind tehát a járványtani információk alapján, mind pedig a vizsgálatok azt alátámasztják, akkor megfigyelési és védőzóna kerül felállításra a járványkitörés körül, illetve a járványkitörés helyszínén az állomány felszámolásra kerül, majd ezt követően takarítás és fertőtlenítést hajt végre a hatóság, illetve az állattartó szigorított módon. A közelmúltban 6 megyét érintett a madárinfluenza új hulláma, amelynek következtében 2,4 millió állatot kellett felszámolni. Megyénkben eddig mintegy 500 000 állatot öltek le. Ez a vírustörzs rendkívül nagy fertőzőképességű, nagyon hamar klinikai tüneteket okoz, nagyon nagy elhullást okoz az állományokban, tehát könnyű észrevenni, ezért nagyon fontos, hogy az állatok azonnal bejelentsék, hogyha madárinfluenzára utaló tüneteket, gyanút látnak. Ugyanakkor ez a vírus sem jelent veszélyt, sem közvetett, sem közvetlen módon az emberi egészségre, nem zoonotikus. December 29-e óta a hatóságok 3 km sugarú védőkörzetet létesítettek Kemecse, Kótaj, Nyírtura, Nagyhalász és Nyíregyháza bizonyos területein, valamint további 12 települést figyelnek. Azok a gazdák, akik igazolhatóan betartották az egészségügyi szabályokat, a leölt állományok után 100%-os kompenzációra számíthatnak.